A mikrovállalkozásként működő hentes üzletek működését támogatja a kormány. A hús és húskészítményeket forgalmazó boltok 4 milliárd forintra pályázhatnak. A támogatással a hentes boltok működése mellett a minőségi fejlesztéseket is szeretné elérni a kormány. A témában Imre Balázsnak érkezett vendége. Köszönjük szépen, üdvözlöm a nézőket, jó reggelt kívánok, szervuszáron, itt van már velünk a stúdióban Nobilis Márton, az Agrárminisztérium élelmiszeripariért és kereskedelempolitikáért felelős államtitkára, jó reggelt kívánok. Jó reggelt kívánok. Államtitkár úr, ugye ahogy hallhattuk, a mikrovállalkozásként működő hentesboltok, hentes üzletek kapják ezt a támogatást. Pontosan kik tartoznak ebbe a körbe egyébként? Ezt a támogatást úgy döntöttük el, hogy fontos látni, hogy a szomszédban háború dúl, túl vagyunk egy Covid válságon, a háborúra Brüsszel szankciókkal reagált, ami nehezen érintette a magyar családokat, illetve a magyar vállalkozásokat is, ezért kerestük azokat a lehetőségeket, és folyamatosan keressük azokat a lehetőségeket, hogy hol tudunk segíteni. Most a hentes üzleteken tudunk segíteni, és ezek a mikrovállalkozások azért is fontosak, mert a vidéknek megtartó ereje is van, és hogyha nincs bolt, nincs hentes, akkor nincs vidéken maradás. Ezért a kormány úgy döntött, hogy a mikro és kisvállalkozásokat támogatjuk. Ez kb. 1200 céget érint. 4,5 milliárd forintot különített el a kormány erre a célra. Ekkora a keretösszeg, amire? Így van. Két részletben, vagy kétféle módon lehet pályázni. Van egy olyan, aki csak hentes üzletként funkcionál, ők 3 millió forintig pályázhatnak, és van egy olyan, aki helyben élelmiszert is gyárt, azaz készételt is gyárt, például hurkát süt. Hurkát, kolbászt, igen. Így van, ők 3,5 millió forintig pályázhatnak. Illetve a fennmaradó összeget, hogyha 4,5 milliárdban marad, akkor azt szét fogjuk osztani, és tovább emeljük a támogatást. Mire lehet konkrétan pályázni? Tehát aki megnyeri ezt a pénzt pályázat útján, az mire költheti? Itt fontos kihangsúlyozni, hogy azok a cégek pályázhatnak, akik 2022. december 31-én élő vállalkozásként olyan TEA orszámmal rendelkeztek, hogy húshentes áru, illetőleg, hogyha megnézik a pályázatot, akkor látják, hogy mi az a 4 TEA orszám, amivel lehet pályázni. Ami fontos feltétel még, hogy 2023. december 31-ig nekik tovább kell vinniük a vállalkozásukat, és a pályázatban elköltetik a pénzt bérre, járulékra, bérletre, nem helyszínbérlésre, és energiaszámlákra is. Tehát azt gondolom, hogy ez könnyen elkölthető, és segítség is ezeknek a vállalkozásoknak. Tehát akkor a kritériumokat nagyjából meghatároztuk, ami alapján lehet pályázni. Hogyha mondjuk látja ezt egy mikrovállalkozásként működő hentesbolt, és szeretne tulajdonos, és szeretne pályázni, akkor az hogyan teheti meg? Tehát mi ennek az útja, módja ennek a pályázatnak a beadásának? Ha felmegy a hentespályázat.hoi.hu, vagy az Agrárminisztérium oldalára, ott megtalálja a pontos kiírást. Ez egy nagyon egyszerű pályázat, igyekeztünk a legegyszerűbbre húzni a pályázati feltételeket. Be kell adnia elektronikusan és papíron egy pályázati anyagot, és van 30 napja, hogy ezt beadja. Fontos, hogy olyan vállalkozás nem adhatja be, akinek köztartozása van, de itt fontos felhívnunk a figyelmet arra, hogy ha köztartozása van, 15 napnál régebbi köztartozása nem lehet, 30 napig a pályázat nyitva lesz, tehát van még 14 napja arra, hogy a köztartozásait elrendezze, és utána adja be a pályázatot, illetőleg utána lesz 30 nap hiánypótlás. Aki érdeklődik a pályázat iránt, akkor ha már beszéltünk a konkrétumokról, feltételekről, amiknek meg kell felelni, hol tud utána járni egyébként a részleteknek? Az Agrárminisztérium oldalán, vagy ezen a hentespályázat.hoi.hu oldalon megtalálja a részleteket is, és nekünk az a fontos, hogy a magyar családokat és a magyar vállalkozásokat támogassuk, hiszen célunk, hogy az asztalokra jó minőségű, biztonságos és magyar élelmiszer juthasson el. Azért ezeknél a henteseknél jó minőségű húst tudunk vásárolni, magyar húst tudunk vásárolni, úgyhogy minden célunknak megfelel. Igen, amikor az elején említette államtitkár úr a külső körülményeket, a háborút, az inflációt, stb., ami ugye nehezíti most Európa és a magyar gazdaság szereplőinek a dolgát, akkor említette azt is, hogy most a hentes
üzleteket próbálják meg megsegíteni. A kormány folyamatosan vizsgálja egyébként azt, hogy kinek van szüksége, tehát hogy esett most be ebbe a körbe, a támogatási körbe a hentesboltok, jöttek jelzések, hogy szükség lenne ilyen típusú? Így van, folyamatosan jönnek jelzések, meghallgatjuk ezeket a jelzéseket. Ugyanígy volt a még nyitva lévő kisbolt pályázattal, amit december végén nyílt meg, és ha jól emlékszem, júniusig nyitva is van. De aki hallgatta a miniszterelnök úr évértékelő beszédét, abban a feldolgozóipar és a magyar élelmiszeripar is szóba jött, hogy ez egy stratégiai ágazat, fontos, hogy legyenek nemzeti bajnokaink, fontos, hogy magabíró államként el tudjuk tartani, vagy meg tudjuk tartani azt, hogy jó minőség és magyar élelmiszerek kerülnek a polcokra, és ne kelljen importot vásárolniuk a magyar családoknak. De fontos az is, hogy elmondjuk, hogy a háborúnak az lenne a legjobb, hogyha vége lenne, kitörne a béke, és visszatérnénk abba a normális kerékvágásba, amiben egyébként előtte éltünk. A magyar kormány az Európai Uniós forrásokból 750 milliárd forintot különített el élelmiszeriparra. Ez egy jelentős szám, az előző Európai Uniós ciklusban 468 milliárd forint volt erre, tehát látszik, hogy emeltük, és amennyiben szükség van rá, tovább is fogjuk ezt emelni. Egy-egy ilyen támogatás kiírásakor, pályázat kiírásakor egy nyilván meghatároz, vagy gondol valamire az adott szaktárc, az Agrárminisztérium ebben az esetben, hogy milyen eredményt szeretne látni vagy elérni. Konkrétan milyen pozitív hatásokat várnak mondjuk a hentes áru üzleteknek a támogatásától? A fennmaradást. Azt szeretnénk, hogy ezek a vállalkozások továbbra is működjenek, jól működjenek. Nézze, mint mondtam, a háború és az elhibázott brüsszeli szankciók, illetőleg az energia árak növekedése azért ezeket a vállalkozásokat súlyosan érintette. Ezek nem multik, ezek kisvállalkozások, minivállalkozások, nekik ez egy óriási segítség. Nyilván a teljesség igénye nélkül államtitkár is említette, hogy a kormány, ahol tudja, segíti az élelmiszerlánc szereplőit. Eddig tudna-e kiemelni néhány olyan programot, pályázati kiírást, állami támogatást, amiben tudták segíteni az élelmiszerlánc, magyar élelmiszerlánc szereplőket? Korábban is volt kisbolt támogatás, az pontosan erről szólt. Ez a pályázat erről szól, úgyhogy keressük folyamatosan a lehetőségeket, hogy további pályázatokat írjunk ki, és amennyiben valamelyik ágazattól olyan jelzés jön, és olyan pályázatot tudunk nekik összerakni, ami az ő munkájukat segíti, továbbra is készen állunk arra, hogy támogassuk őket. Államtitkár úr, köszönjük szépen! Köszönjük szépen!